Mostanában elkezdtek érdekelni a Zippo öngyújtók és utánzatai. Egyrészt nagyon tetszik a kialakításuk, másrészt szimplán jobban preferálom azt, ha az öngyújtó nem alszik ki azért, mert véletlen felengedtem a gombot. Épp ezért elkezdtem nézelődni az interneten, hogy mennyibe is kerül egy ilyen, mik az opciók. Azóta már kiszemeltem magamnak egy autentikus Zippót is, ám több oldalon is láttam egy bizonyos Remo nevezetű márkát, aminek különös módon se weboldala, se semmilyen egyéb hivatalos felülete nincs. És ami a legfontosabb, egy bemutatót se láttam még róluk, így úgy döntöttem, én magam próbálkoznék meg egy ilyen készítésével, hogy az esetleges jövőbeli vásárlók tudhassák, mire számítsanak. Kezdjük is először az árral. Bár ezt online is meg lehet találni, de mégis a teljesség igénye érdekében nem szeretném kihagyni. A legolcsóbb Zippo öngyújtó, amit itthon lehet kapni, 5990 forintba kerül. Ez egy relatíve magas belépő ár, de az életre szóló garancia és a gondos kialakítás miatt szerintem mégis elfogadható. Ezzel szemben a Remo csupán 790 forint, mely által körülbelül 7,5-szer olcsóbb, mint egy Zippo. Az öngyújtó alakja minimálisan eltér az átlagos Zippo kialakítástól, szögletesebb, az oldalt lévő kis zsanér pedig jóval szembetűnőbb, mint a Zippókon. A készülék alján olvasható csupán egy betűvel a Remo felirat, ezen kívül az oldalán található egy kódszám, mely, hogy őszinte legyek, nem sokat mond számomra. Az öngyújtó szándékos dizájnbeli karcossága mellett már a csomaglás kibontása után valós karcokat véltem felfedezni, mely, ha a fény megfelelően vetül rá, kissé rontja az összhatást. Az árnyelv kellemesen kattan mind nyitáskor, mind záráskor, panaszra nem ad okot. Az öngyújtót kinyitva legfeljebb egy dolog tűnhet ki az ember számára, mégpedig a szellőző nyílások elrendezése, mely eléggé más a tradicionális Zippo kialakításhoz képest. A baj ott kezdődik, ha az öngyújtó kupakjába tekintünk, mely annak ellenére, hogy aznap bontottam ki a csomagolásából az eszközt, már rozsdás volt. Ugyanígy, ha az öngyújtó testet kivesszük, ugyanezt a rozsdát tapasztalhatjuk. Nem a világ vége természetesen, de bosszantó. Ezen kívül még azt is megfigyeltem, hogy érdemes a szélvédőt kissé összepréselni, mielőtt nagyon használni kezdenénk az eszközt, ugyanis hajlamos összekarcolni a kupak belsejét. A rozsda korrigálására az öngyújtót pár órára 20%-os ecetbe mártottam, melytől a nagy része lejött. Az eredménnyel nem vagyok 100%-osan elégedett, de a rendelkezésre álló eszközökkel ennél jobban nem hinném, hogy sikerülhetne letisztítani. Előbb említettem az öngyújtótestet, vizsgáljuk meg ezt is közelebbről. Az egyik oldalán egy kis figyelmeztetést olvashatunk, miszerint az öngyújtó nem alszik el magától, a kupakot kell használni a kioltáshoz. A másikon pedig egy kissé szerencsétlenül a testbe préselt üzenet szól arról, hogy a töltés után ne felejtsük el mind a kezünket, mind pedig a gyújtótestet letörölni, mielőtt begyújtanánk. Ez alatt ismét egy titokzatos kódszám áll. Ezen kívül itt is megfigyelhető némi nemű karcolódás, amit az öngyújtó burkolata okozott. A test alján megtalálható a töltőnyílás, a megszokott lift to fill, vagyis emelt fel a töltéshez felirattal, és a csavarral, mely a tűzkövet rögzíti. Ez alatt az Zippóknál is használt wattapamacsok és a részhúzallal átszőtt kanóc található. Sok hozzáfűzni valóm nincs, habár a kanóc rövidebbnek tűnt pár centivel, mint az Zippóban található. Égés szempontjából nincs sok panaszom a gyújtóval. Kellő megtöltés után rögtön begyullad, a tűzkő jól forog, bár a kissé selejtes kialakítás miatt gyakorlata elfordul, melytől bár nem lesz nehezebb az eszköz használata, de eléggé csúnya. A kanóc előszeretettel festlik ki, ám némi türelemmel és egy megfelelő fogóval ezt orvosolhatjuk. Töltéshez a szokásos Zippo benzint használhatjuk, mely gond nélkül ég. Az egyetlen valódi panaszom, hogy a gyújtó bezárás után érezhetően felforrósodik, ami a benzin gyorsabb párolgásához vezethet. Összességében a Remo egy jó budget alternatíva, ha az ember nem képes vagy nem hajlandó több ezer forintot kiadni egy ilyen eszközre. Ám a rozsda, a kissé vacak kialakítás és a karcosság miatt nem tudom ajánlani azoknak, akik kifejezetten egy szép öngyújtót szeretnének. Köszönöm a figyelmet!